Sziasztok, ez egy új Skinny Duma estje. Hoztam nektek még egy vendéget, Ordinári Sándort. Szavasz Skinny! Szavaztuk Duma nézők! Remélem élvezitek a műsort. Hát, visszaadom a szót, kedves Skinny. Most igen, mit mondanám mondjuk, hogy vélekedsz így a műsoron esetleg? Vagy milyen hiányosságokat látsz, amit így a nézők esetleg még nem tettek szóvá nekem? Vagy miben tudnád megváltoztatni a műsort? Esetleg találsz valami hibát, amit esetleg így a nézők talán de mi nem vettek észre, vagy túlságosan túl komplikálok valamit esetleg, mi olyasmi van, azt kérlek, oszd meg már a nézőkkel. Én nem tudom, Skinny, én nem tudom. Nézők, ti mit gondoltak? Ez tök szar az egész. Figyelj, Skinny, az a helyzet, hogy kurvára nem lehet érteni, mit mondasz. Halkan beszélsz, elhadarod, olyan szar az egész. Én nem tudom egyáltalán. Nézők, ti hogy vélekedtek mondjuk erről? Sándor azért, ez egyelőre így tehát ez egy interjú, úgyhogy légy szíves azért légy nézőkre is toleráns. Jó van, bocsi, de most nézd rájuk. Erre kíváncsiak. Dumálsz, meg rinyálsz, hogy nincs kivel beszélgetned. Én egyszerűen nem értem, komolyan mondom. Először láttam ezt a műsort, mondom, nézd ezt a hülye gyereket. Ez is unatkozik, élőzik, már az olyan híde menő. De figyelj, csávó, nincs neked magánéleted esetleg? Vagy bármi olyan? Most komolyan nézőkre kell állnom hagyaszkozni, hogy itt valami legyen egyáltalán, most nem. Sanyi, figyelj, van minden magánéletem. Az, hogy mások szerint feltörési viszketegségem van, lehetséges. Próbálom magam úgy kreatívan azt a részt kihozni magamból, ami úgy talán érdekessé tehet így a szűk hétköznapokat, az így család műsorokat, kedves nézőknek, hogyha esetleg valami olyasmit észrevennének, valami így a világ problémáit esetleg, így bármi, ami így mindennapok kapcsolatos, akár úgy ugye veletek is megeshet. A lófasz nincsen. Ide figyelj, nézők másra kíváncsiak. Érted? Csinálom egy kreatívat. Elhiszem, hogy azt mondom, mert hát most azért Duma műsor, meg Duma este, mert ezt most így kitaláltad. De az oké, hogy nézők dolgozzanak meg, értem. Ugye ezt mondta. Hogyha ezt valóban így akarod megcsinálni, akkor nagyobb nézőközönséget kell, hogy legyen. Ugye meséltél erről a YouTube csatornáról. Én mondjuk feliratkoztam, de kevés még a videód. Most felraktál lövöldözéseket, azt mondjuk látták egy jó páran, nem tudom, hogy hogyan gondolod tovább, de szerintem rakjál több videót föl, hogy a nézők is rá tudjanak nézni néha, hogy te mit csinálsz mondjuk esetleg otthon, ugyebár. Köszönöm Sanyi így a kritikát, igyekszek több videókat fölrakni, készülnek is, ugye ez az interjú is ugye fölkerül, úgyhogy bővül minden, élőadás is majd lesz, de az is ugye változik, ugye a vizsgák miatt, de azt nyilvánvalóan neked ezt nem kell mondanom, mert tudod. Úgyhogy hát az idő az már szorít minket, úgyhogy szerintem elköszönünk. Úgyhogy köszönjük kedves Ordinári Sándornak, hogy meglátogatott minket a műsorba. Skinny, hey, köszönjük, hogy itt lehettem. Úgy jól esik, legalább valaki törődik velem. Eddig nagyon el voltam felejtve a világba, de azért köszönjük, hogy itt lehettem, és a nézőknek is köszönöm, hogy majd megnézitek ezt a műsort. Igen, nagyon szívesen, várok legközelebb is. Szia! Emberek, Ordinári Sándort láthattátok, legközelebbi vendégem még nem biztos, hogy lesz, de ha lesz, előre szólok, és akkor megbeszélünk egy időpontot, úgyhogy köszönjük, néztetek, legyetek jók, sziasztok!